Még van, még mindig van, még ott áll. Millió gyerekek, ez egy millió benne van. Figyelj! Figyelj! Vegyél! Azt a kurva anyára, szétengélnek. Ez a bomba van. Hát Kálóban nincs ilyen. Fenn a Figyeld, figyeld! Hova felvegyem? Figyelj! Most tankoltak, mondtam, hogy még nincs vége, még tankol. Hova felvedd az elsőket? Figyelj! Figyelj! De ez nagyon jó helyre jöttek ide. Ezek nagyon jó helyre jöttek. Nagyon jó kiálltak, hogy az ide. Hát de ezt szokott felelőni, csak ilyen helyen lehet. Jó, ma megint Figyelj. magam forul. Lakéka. Ne! Bevilágítsa az egész egész. Figyelj! El is fogok dudani. Ezek nagyon jó Mit helyre nincs jöttek felelőnek most ezek ide. ember? Mindenki innen. Ja nézzük, mi az a sok ember. Sok ember volt, mert hol lövik fel ezt a sokat hely? Nem, így még nem. Nem, ez a... Még nem volt sok. Hallod, ez... Hol lövik fel ezt a sokat hely? Hallod, ez... Legalább 5-6 szomszéd összejött egy helyre, persze. lepakolták, azt Ez a buli. onnan nyomják. Lehet ott Hát fel. de hol lövik fel másra? Lyukszerződés kell. Ez nem egy emberé. Figyelj. Ez nem egy emberé. Hát mindegy. Összejött Ilyen, 5-6 de szomszéd. jó, faszak. Sokan vannak. Figyelj. Ez Ó, jó szerint. Az igen. Giza! Azt nézd meg. Látom. Legnagyobbikat. Hova fel? Azt nézd meg. Nem gyönyörű. Igen. Figyelj. Na? Attól függ, milyen magas a Hova fel. felmenjen el? Az előző jó felment. Amíg magasra megy, az szebb. Mit lőnek itt? Azt nézd meg. Na, ez gyönyörű volt. Hey, Ez nagyon kapcsolják szép is, volt. látod?